Hatalmas mezőny, és ebben a pillanatban elrajtolnak, hogy figyelj rajtrácsol! A Box utca tele van, körmelékkel, tele van, hát rocsontóval nincs, de kettő igen csúnyán összetört autó. Az egyik az élen az első nagy kockával utrogat Max Tankot, a másik pedig a Seattle magyar kuppával érdekelt 60-i Válint. Jól látni, hogy mind a két versenyző kiszállt már az autóból, széttárják a karjaikat, hála Istennek, nekik nem esett bajok, és egyébként a 3-as rajtszámú BMW-vel a lengyel Zsigó, Gregor Zsigó is nagyon rosszul járt, ő a 27. nagy kockából indult, és ő nem tudott eljönni sajnos. Hát érdekes volt látni egyébként azt nyilván, hogy Max Tankot próbálta jelezni mindenkinek, hogy ő utrogatta rajtrácson. Mindezt azonban úgy tett, hogy kinyitotta az ajtót momentán, ami megnövelte az autó szélességét, igen.